mentünk mindenkit, vigyázzatok! Vigyázzatok! Kapaszkodjatok! Semmi baj! Kérünk mentést, gyerekek! Oké. De csak a végét, mikor már elkezdett lefelé borulni. Jó, megállították az autót, a motorját rendben van. Igen, a picsába. Nagy tapsot kérünk szépen! Van súlya. Győriek szóda, hát ez nem volt szódavíz. Bobcat. Bobcat. Az a baj, csak onnét tudtam felvenni, mikor már láttam, hogy szarul áll az egész. És elkezdett borulni a fa felé, akkor kapcsoltam be. Minden rendben van velük. Jön a Bobcat meg igazít. Segítsetek egy kicsit félreállni a Bobcat elől. Fölállítja. Gyerekek, ez nem semmi. Ezért szóltunk mindenkinek, hogy látjátok a szallagok és a közelében. Tombá voltak kötve? Nem volt. A kötél speciális mentőszolgálat emberei segítenek Briginek. Jaj, a csaj van benne, az amatőr csaj. Aki csak megijed. Reméljük, nincsen semmi baj. Jó, nincsen semmi baj, Brigivel csak megijed. És sokkot kapott. Oké. De mondtam én, nem igaz, nem lesz itt ma még borulás ebből. Hát én a helyéből. Szaruljátok, akik fönn voltak most, ezek nem látták. Mindenki bement a pályán belül. Ja. Nem, majd rendezzük, kiviszik onnan. Ez jó lesz ez a felvétel. Oké, egy kicsit menjünk hátrább, jó? Mindenki, hátrébb. Végül is majdnem az egész borulás benne van. Én meg a kampus. Én azt hittem megállott fönn, a fa megfogja, hogy neki Tehát borul. mindenki egy kicsit hátrébb, hogy Nem gondoltam, hogy még jobban legurulni. Van senki. Mindjárt jövök a villám, jó addig? Rosszkor lép oda a Brigit már gáznak. elvitték, nincs vele semmi Vágja remény. magát a gép. Nem sérült meg, Öcsém, már utána az ijegység és a sok. Az, ami Benne van, megkülönített pont egy benne kicsit. van a képen. Minden esetre most megfigyelésre felviszik a mentőt. Mi? Ez hihetetlen. Azt nem hiszem. Na gyerünk már, Jó, állítsátok akkor már. elmenjük az autót. A sofőr egyébként azoknak mondom, akik távolabb vannak és nem láttak ide pontosan, hogy mi történt. A sofőr még bent van az autóban, nem sérült meg. Csak nehéz lenne kivenni, a fogta 4 pontos biztonsági, nincsen semmi gondja. És nyomni fogja a féket, hogy el ne guruljon az autó, amikor visszaállítják. Oké, egyelőre talpon az autó. Bobcat elmegy, úgyhogy álljatok el az útjában. Köszi. Ez a szódás volt, Oké, nem? fiúk. Ez az oké, fiúk a sofőrtől szólt. Ő mondta, teljesen rendben van minden, már az autón kívül, ő egészben van. Ő tudja, hogy ez ezzel jár, tehát nem esett kétségbe. Reméljük, Briginek sincsen semmi baja. Lenne egy kérésem, a sárga autóban benne van a leányzónak, a Brigitának, aki felborult a telefonja, és innentől kérem a szervezőt, hogy sisak nélkül senki nem mehet fel a
Jó? Megkérném, hogy majd tartsátok be ezt, hogy sisak nélkül senki sem. Ezeken nem volt. Összetört, hogy zöldje kormány. Nem tud kormányozni. A kormány az minden esetre megadta magát, mert nem fordul a kerék. Márhogy nem fordul a kormány.